Sziasztok, ez egy Minecraftos videó. Most építni fogunk egy házat. Mi szó veletek? Kérlek, legyen meg a 10 követő legalább. Kérlek, legyen meg 10 követő. De úgyse lesz meg, mert senki nem nézi a videóimat. Azt tudom, mert látom, hogy senki nem nézi. De mindegy, azért még csinálok videókat. Mindegy. Nézzük, így, szökötjük itt is. Mi? Hát de, mondom, hogy maradjunk úgy valószínűleg. Semmi baj, Csajó. Semmi baj. Semmi baj. Nyugodj. Hogy ez lesz belőle?